A mai tornában elvégzett munkafeladatokról lesz szó. Ezeket használjuk szenvedőben. Nézd, find an issue, hold a meeting, write the report. Biztosítsd a főnöködet. Meg lesz a probléma. The issue will be found. A megbeszélés meg lesz tartva. The meeting will be held. Is. A megbeszélés is meg lesz tartva. The meeting will be held too. A jelentés is meg lesz írva. The report will be written too. Vagy the report will also be written. Igaz? És végeztetek is. Mondd el, meglett a probléma. The issue has been found. Egy megbeszélés is meg lett tartva. A meeting has been held too. És a jelentés is meg lett írva. The report has been written. Mindez már múlt héten történt. A főnököd most kérdez csak rá. Mondd, meg lett a probléma múlt héten. The issue was found last week. A megbeszélés 2 napja volt megtartva. The meeting was held 2 days ago. És a jelentés tegnap lett megírva. The report was written yesterday. És hogy kérdezne erre a főnököd amúgy? Hogy mondaná, meg lett a probléma? Has the issue been found? A megbeszélés meg lett tartva? Has the meeting been held? A jelentés meg lett írva? Has the report been written? That was it. Great job. You're ready for a promotion and a raise. Ha legyen még ilyesmi angol torna, thumbs up a videó alatt. És iratkozz is fel az Angol Utca csatornájára.